Köszöntöm a Kölcsei Televízió nézőit! Ismét itt vagyunk Sportszelet című műsorunkkal, amelyben mi megszokhatták, a mögöttünk álló hét és az előttünk álló hétvége legfontosabb eseményeivel foglalkozunk. Először is nézzék meg, mit kínálunk Önöknek mai műsorunkban. A felkészülés második hetét követően ausztriai edzőtáborba utazik a Spari. Találkoztak a 90-es és a 2000-es évek nyíregyházi férfi kézilabdázói. Az MLS vármegyei igazgatósága ismét díjazta az elmúlt idény legjobbjait. Egy szabadtéri kondiparkot kapott a nyíregyházi ötvös iskola sportudvara. Két 15 ezer dollár összdíjazású tornát rendeztek a Marsó Teniszcentrumban. A felkészülés második hetében jár a Nyíregyháza Spartakusz. A Spari szombaton a szlovákiai Mihalovcét fogadja Örökösföldön, majd vasárnap ausztriai edzőtáborba utazik a csapat. Nagyjából egy év ugyanígy jártunk itt, ugye elkezdődött a felkészülés, mennyivel más, ha egyáltalán más ez a felkészülés most, hogy az élvonalra készültök, mint a tavalyi? Hát annyival mindenféleképpen, hogy jóval több játékost már jól ismerek, ugye szinte a keretnek a nagy része az együtt maradt, együtt kezdtük el a felkészülést, és nyilván ez egy helyzeti előny, sokkal jobb állapotban vannak a játékosok, mint egy éve ilyenkor, és tényleg egy előre haladottabb munkát tudunk végezni. Mennyiségében, minőségében kell-e többet dolgozni, mint egy éve korábban? Nem kell többet dolgozni, tavaly is nagyon jó erőben volt a csapat, azt gondolom, hogy hasonló munkát kell végeznünk. Nyilván, ahogy mondtam, most már talán egyel másabb fajta terhelést tudunk nekik adni, hamarabb, ott azért óvatosabbak voltunk még, mert úgy éreztem, hogy aluledzett volt a társaság, de most szerencsére jó erőben vannak, és tényleg tudjuk végezni azt a felkészülést, amit szeretnénk, és az első heti munka az kifejezetten jó zajlott. Egyértelmű cél volt, hogy lehetőség szerint ne legyen sok változás a keretben? Nyilván szeretnénk erősíteni, meg folyamatban van, hogy lesznek erősítések, de ugye ezt megmondtuk, hogy szeretnénk, hogyha a magyar mag ez itt együtt maradna. Elégedettek vagyunk ugye a csapatnak a kialakult játékával, a játékosoknak a teljesítményével, hozzáállásával, és ezért azt gondolom, hogy olyan nagy keret átalakításra nincs szükség. Nemrég dőlt el, hogy szerződés hosszabbítasz, egyáltalán kérdéses volt? Volt még egy éves szerződésem, és ennek ellenére szerettek velem volna hosszabbítani, ennek nagyon örülök, ennek a bizalomnak, meg azt gondolom, hogy keményen megdolgoztunk érte, és szívesen örömmel írtam alá, és remélem, hogy hasonlóan sikeresek leszünk, mint az elmúlt évben. Szombaton lesz a Bialovc ellen egy edzőmeccs Örökösföldön, aztán edzőtáborba utaztok. Hová, mennyi időre, és megvannak-e már az ellenfelek? Így van, hétvégén ugye játszunk a Mihalovcével, utána pedig vasárnap elutazik a csapat egy 12 napra edzőtáborba, Ausztriába, és ott három mérkőzést fogunk játszani. Ugye első osztályú csapatok ellen játszunk, egy szerb első osztályú csapat ellen a Napradek, azt hiszem, ha jól ejtem ki a nevét, szerb első osztályú csapat, a Riekával és az Eszékkel fogunk játszani kint, és a Rieka ellen egy ilyen hosszított mérkőzést játszunk, ami nem több mint 90 perc, és akkor ott mindenki kap megfelelő játékterhelést. Hazaérkezés után nem sok idő marad már, arra az időszakra mi a program? Amikor visszajöttünk, utána a játékosok kapnak egy rövid pihenőt, utána pedig ráfordulunk ugye a főpróbára, ami a Békés Csaba ellen lesz hazai környezetben, és utána pedig ugye kezdjük a bajnokságot már a Győr ellen. Mikor foglaljátok el a helyeteket a stadionban, lehet-e tudni? Erről nekem egyelőre nincs információm, ez folyamatosan változik, de úgy tudom, hogy a bajnoki rajt előtt el tudjuk foglalni a stadiont. A napokban dőlt, hogy szerződés hosszabbítasz a Sparival, mindkét félnél egyértelmű volt a szándék? Részemről természetesen. Én ezt nem nagyon titkoltam, hogy én hosszabb távon tervezek itt Nyíregyházán, akár a magánéletemben is. Úgyhogy nagyon örültem, hogy bíznak bennem, és továbbra is számítanak rám itt a klubnál. Lehet azt mondani, hogy egy egymás jól ismerő összeszokott társaság készül az NB1-re, így most már, hogy egy jó ideje együtt dolgoztuk, milyen hangulat a munka? Nagyon jó hangulatban tértünk vissza, szerintem már mindenki várta, hogy újra együtt legyünk. Azért belecsaptunk a közepébe, ugyan a házi feladatot kaptunk otthonra, de ugye az egy jó alapot ad, de ugye itt bekerülnek a kontaktok és a labda is, tehát ez teljesen más erőt igényel. De úgy gondolom, hogy mindenki jó állapotba tért vissza. Jó néhányan vagytok, lehet látni, és még talán lesznek érkezők is, mekkora harc lesz a kezdő csapatba kerülésért. Osztályt váltottunk, tehát
az ellenfelek is jóval erősebbek lesznek, és hát a csapaton belül is szükség lesz egy egészséges rivalizációra, hogy mindenki a másikból is kihozza a legjobbat. Mennyire várjátok már a bajnoki rajtot az új stadionban? Hát ezt nem győzzük hangsúlyozni, hogy nagyon. Úgy gondolom, hogy ezt nem csak mi a csapaton belül, hanem az egész város nagyon várja, és nagyon kíváncsi leszek, hogy teltház mellett milyen hangulat lesz abban a stadionban. A 90-es és a 2000-es évek nyíregyházi férfi kézilabdázói találkoztak korábbi sikereik színhelyén, a ma már Continental Arena nevet viselő csarnokban. Az összejövetelre Svájcból, Németországból, Izlandról, Szlovákiából is érkeztek korábbi kézilabdázók. NVSC Beam Trade néven jutott fel, ahogy játszott az első NB1-es mérkőzését a nyíregyházi férfi kézilabda csapat, Marton Kornél elnöksége és szponzorálása alatt. Hogyan emlékszik vissza azokra az időkre? Ez tulajdonképpen a 80-as évek eleje közepetáján, olyan 84 környékén indult. Akkor fuzionálta a tanárképző főiskola és az NVSC megyei első osztályban levő csapata. És a Rácz Sanyi lett a edzője a csapatnak, és Újhely Zoli volt a technikai vezető. És valamikor felhívtak a munkahelyemen, hogy üljünk már le beszélgetni, mert fontos. De a lényeg az volt, hogy valami jót kellene csinálni, hogyha már ők elkezdték, és célozzuk meg az NB1-et. Ez volt 83-84, és onnantól számítva, hogyha jól tévedek, 6 év alatt, szinte évente osztályt lépve jutott föl a csapat a NB1-be, és hát úgy gondolom, hogy abban az időben ez Nyíregyházán nagyon nagy örömet okozott, és hát a csarnokban én korábban addig nem láttam ilyen közönséget, ilyen tömeget, mint amilyen a kézimeccseken volt. Pedig az NB1-s időszakban nem lehetett azt mondani, megtöltötték volna a szurkolók a feljutás évében is a csarnokot. Mi kellett a változáshoz, hogy ugrásszerűen megnőtt a nézőszám? NB1. Volt a feljutás évében lett világbajnok a svéd válogatott, és Nyíregyházán játszott a magyar férfi kézilabda válogatottal, és előtte a mi csapatunk játszott előmérkőzést az osztrák válogatottal. Hogy körbenézek, szinte nem lehetett látni a traverzeket, mert annyi ember volt, és az előmérkőzésen megvertük az osztrák válogatottat, akinek akkor Vasanyi volt a szövetségi kapitánya. Szerintem onnan indult el ez a nagy mérvű közönség. Milyen érzés találkozni az egykori játékostársakkal, vezetőtársakkal, és mit szólt a kezdeményezéshez? A kezdeményezést üdvözöltem, és nagyon örülök neki, hogy valaki ezt felvállalta. A találkozó elején gondjaim voltak, mert van olyan játékos, akit 92 óta nem láttam, de van olyan, akivel többször találkoztam. Tehát inkább a felismerés, a megismerés volt a problémás, de hát úgy látom, hogy 2-3 percen belül itt mindenkinek a legjobb barátja lett. A játszott mérkőzések alapján Kerekes Tamás 153 bajnokival a nyíregyházi örökrangsor 6. helyezettje, a szerzett góljai alapján pedig 394 találattal az 5. helyen áll, és abból ezekből a számokból az első meccs, az első NB1-es meccs és az első NB1-es gól igazán különleges lehet. De valóban így van, hiszen az volt életem első NB1-es meccse Nyíregyházán. Sose fogom elfelejteni, sok ember volt kint, nagyon jó volt hazai pályán ennyi ember előtt mérkőzést játszani. Arra is emlékszem, hogy konkrétan Matuska Jancsi játszotta be ezt a labdát nekem, hál' Istennek sikerült, úgyhogy történelmet írtam, azt gondolom. Hogy emlékszel, hogy volt erre fogadkozás, vagy sok kérője volt ennek az első gólnak, beszéltetek akkor erről? Nem igazán. Hát vártuk a mérkőzést nyilvánvaló, mert ugye a hazai pályán bemutatkozni nagyon fontos volt, nyilván izgult az ember, meg feszült volt, de hát a jó sportolónak az a ismérve, hogy ahogy felhangzik a mérkőzés kezdő síp, szóval abban a pillanatban bejámulnak ezek a aggodalmak, izgalmak. Több etapban játszottál Nyíregyházán, és a válogatottba is innen sikerült bekerülnöd. Ha szétnézel, mi az, ami először eszedbe jut a Bújtosi csarnok azon kapujánál, ahol lőtted az első gólodat?
Az első, ami az embert megragadta, az a majdnem teltházas mérkőzések, amit Nyíregyházán játszottam. Soha máshol pályafutásom alatt Debrecenben se volt szerencsém ennyi ember előtt játszani, hogy félelmetes volt mindig hazai pályán föllépni. 1990-ben tehetők akkor jutott fel a csapat először, de Kun László már korábban megérkezett Nyíregyházára. Hogy is kezdődött? 1987-ben a Hódmezővásárhely Hódiköt Egyesület és az akkori NVSC fuzionált, hogy a két csapatból egy legyen NB1-es, de sajnos ez nem sikerült egyik oldalról se. Így én ide tartoztam már a leszerelés után, 89-ben érkeztem, 10 évet játszottam egyfolytában, aztán voltam Németországban, aztán megint visszajöttem, aztán megint elmentem, megint visszajöttem, és így több mint 13-14 évet játszottam nyíregyházi színekben. Itt vagyunk a némileg átalakult, megszépült, akkor még ugye Bújtosi szabadidőcsarnokban. Milyen emlékek tódulnak fel először benned? Ez egy gyönyörű időszak volt, mikor feljutottunk NB1-be, egyre csak jöttek a nézők, olyan szurkolótáborunk volt, hogy eszméletlen. Emlékszem ott a B középre, a papírdobálástól kezdve, mikor megvertük például a Veszprémet itt egy góllal, itt 45 perccel a mérkőzés után még nem engedtek ki a nézők, itt őrjöntek, nagyon jó, most is belerebegek. Mind a játszott mérkőzések, mind pedig a szerzett gólok alapján harmadik helyezett Kun László. Van olyan gól, vagy gólok, ami eszedbe jutnak most így hirtelen? Üres kapura, vagy 7 méteres, vagy cundel, volt sok, nem tudok most egyet csak kiemelni, lehetett volna több is, szerintem mérkőzésben is, gólban is, de hát volt hogy olyan időszak, amikor el voltam nyomva, és nem úgy játszottak, ahogy szerettem volna, de így alakult, egy nagyon jó emlékek fűznek Nyíregyházához. Szerettem itt játszani. Igazi Jolly Joker voltál a csapatnak, kapusposzton kívül mindent játszottál, talán még jobb szélen is, jobb kézzel. Mi volt az eredeti posztod, és melyiket szeretted a legjobban? Eredeti posztom irányító volt. Aztán megsérült egy balszélsőnk, Mészáros Imi, akkor kiraktak balszélre, aztán megsérült egy beállós, akkor beraktak beállósba, aztán megsérült egy valaki, és tologattak jobbra, tényleg játszottam jobb szélsőt is, jobb kézzel. Én az irányítót szerettem legjobban, mert azt mondták, hogy nagyon jó periférikus látásom van, jól láttam a beállósokat, tudtam is kicsit cselezni, és nekem ez volt a kedvencem. Ha jól tudom, első szóra elfogadtad a meghívást, mit szóltál a kezdeményezéshez, és most honnan érkeztél pontosan? Első szóra, sőt, nagyon-nagyon örültem neki. Olyan emberekkel találkozok, akivel már 20 éve nem találkoztam, régi csapattársam. Például most, amikor feljutottunk NB1-be, Bocák Józsi, Szabó Gabi társasággal. Nagyon-nagyon örülök neki, meg is hatottunk itt egy páran. És Németországból érkeztem, Németországban élek 13 éve, építőiparban dolgozok, számításomat megtaláltam, és nagyon jól érzem magam. A kézilabdától eltávolodtam, mert nekem olyan a munkám, hogy ingázok jobbra-balra, és nem tudok edzésre járni, nem tudok edzést tartani. Ott élek, jól vagyok egészségileg, hál' Istennek semmi bajom nincs. Egy kicsit pocakot eresztettem, hát de most 56 évesen. És Németországa, Sörországa azért. Az MLS vármegyei igazgatósága a hagyományokon szíven ismét díjazta az elmúlt idény legjobbjait. A Vármegyeházán tartott eseményen 20 bajnokság legjobb csapatai, góllövői és a legsportszerűbb együttesek vettek át elismerést. A számok azok sajnos a felnőtt csapatokat, ha nézzük, akkor évről évre csökkennek. Ez azt jelenti, hogy minden egyes évben sajnos 2-3-4 csapattal kevesebb indul, mint ami az előző évben indult. Viszont kettő dologban is nagyon pozitívan alakult most a felnőtt csapatszámunk. Egyrészt ez a 103-as induló létszám, ez még mindig kimagasló az országban, Budapest és Pest megyét kivéve, hiszen ők egy teljesen más agglomerizáció és teljesen más lehetőségekkel vannak felvértezve. Győrmoson Sopron megyével együtt a legtöbb felnőtt csapatot tudjuk indítani, valamint az is nagyon rég fordult elő, ha egyáltalán előfordult, hogy az egész bajnoki év során mindössze kettő együttes lépett vissza, tehát általában azért többen szoktak visszalépni, főleg a harmadosztályba, úgyhogy pozitívnak mondható. Még talán azt is mondhatom, hogy az utánpótlás számok pedig nem csökkentek, 199 együttes vett részt a labdarúgó bajnokságokban, és kereken 100 együttes a futszál pontvadászatokban.
Kicsit beszéljünk bővebben a megyei első osztályról, hiszen nagyon szorosan alakult az eleje, illetve hát nem menjünk el amellett, hogy van egy feljutónk, tehát újabb csapattal képviselteti magát az MB3-ban a vármegye. Nagyon vártunk már erre, és nagyon örülünk neki, hogy az eredetileg ugye a második helyen végző, és végül második helyen végző Máté Szalka MTK ugye az osztályozón sikerrel vette, és egy magasabb bajnokságot, mert mondhatom, hogy ez a Pest vármegyei bajnokság azért talán magasabb színvonalat képvisel, a Dunaharasztit oda-vissza meg tudta verni, és kettős győzelemmel jogot szerzett arra, hogy az NB3-ba induljon. Ez fontos kiemelni, hogy jogot szerzett, mert ugye az még nem azt jelenti, hogy NB3-ba fog indulni, bár nagyon remélem, hogy el fog indulni. Ha minden egyes NB-s csapatunk, aki jogot szerzett is elindul, akkor azt mondom, hogy nagyon pozitívan alakulna, hiszen nagyon rég volt annyi hat NB-s csapatunk. Ugye a Nyíregyháza Spartacus FC az NB1-be indulhat, a Kisvár, a Masterwood az NB2-be, és az NB3-ba a Spari, illetve a Kisvára fiók csapata mellett a Sényő és a Máté Szalka is ott lehetne. Azt hiszem, hogy ez a Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyének és a Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyei labdarúgóknak, főleg a fiataloknak ez egy óriási lehetőség, hogy NB-s szinten meg tudják magukat mutatni több csapatba is a megyében. Véget ért egy idény, de küszöbén vagyunk a következőnek. Milyen fontos adminisztrációs feladatai vannak a csapatoknak? Június 28-án délben zárul le a nevezés, ez ugye nagyon fontos a megye 1, megye 2-es csapatok számára, illetve hát természetesen a megye 3 és az utánpótlás csapatok számára is, az IFA rendszeren keresztül kell nevezni, és utána, hogyha a nevezésben valami hiányosságokat találunk, akkor egy hetük van, július 5-ig tudják azt pótolni, ez egy nagyon fontos dátum és határidő. Csak a nevezés és a hiánypótlási határidő után tudjuk majd a pontos beosztásokat, akár megye első osztályba kik alkotják a mezőnyt, illetve a megye másodosztályba és a megye harmadosztályba pedig a területi elven osztani a csoportokat. Tehát ez is nagyon fontos, hogy sokan hívnak, hogy hova kerülnek még csoportba, de ugye ezt még július 5-ig egészen biztosan nem tudjuk megmondani. Július első napján indul az átigazolási időszak, és július 20-áig ugye szabad átigazolás van. Ez azt jelenti, hogy a felnőtt labdarúgó oda megy, ahova akar, a jelenlegi klubjának nem kell aláírni semmit. Tehát július 20-áig azért nagyon sok helyen változhat a mezőny, a játékos állomány. Július 20-ától augusztus 31-ig pedig már csak akkor igazolhat el egy labdarúgó, hogyha azt az átadó klub is aláírja. Pont egyenlőséggel ugye második helyen végeztetek a megyei első osztályban, de a feljutás így is megvan. Összességében hogyan értékeled az elmúlt bajnokságot? Ugye nekünk az első fél év az nagyon jól sikerült, második helyen zártuk a fél évet, viszont a második, a tavaszi fél év az igen-igen nehézkesen indult, átestünk sajnos egy edzőváltáson, de az eredmény azt bizonyította, hogy lehet, hogy nem volt rossz döntés, ezt már nem tudjuk meg, viszont az osztályozó az hátsóknak nagyon jól sikerült. Nem kerültünk össze egy gyenge csapattal, viszont mi stabilak voltunk, nagyon akartuk ezt az NB3-t, úgyhogy hátsóknak sikerült. Még egy kicsit bővebben erről az osztályozó, ugye kettő győzelemben sikerült abszolválni. Milyen volt ez a két meccs? Az első meccs ugye mindig fontos, hogy hol játsszuk az első meccset. Ugye mi otthon kezdtünk, nyilván óvatosabbak voltunk a kelleténél, meg kellett ismernünk az ellenfelet. Otthon sikerült két gólos előnyt szereznünk, a második meccse meg az volt a cél, hogy ezt meg tudjuk tartani. Egy szabadtéri kondiparkkal gazdagodott a Nyíregyházi Ötvös Iskola sportudvara. A kondiparkot a Nyíregyházi Kosárlabda Klub TAU sportágfejlesztési programjának részeként készítette el az intézmény számára. 2007 óta csinál a Nyíregyházi Kosárlabda Klub kosárlabda sportot, azóta próbálunk itt az ötvös gyakorlóban kosárlabdázni, kisebb nagyobb sikerrel, most a vége felé nagyobb. Tehát 2007-ben kezdtük, de 2014-ben fordult ez nagyon komolyá, hiszen akkor felújítottuk az iskola tornacsarnokát, TAU sportfejlesztési programunk részeként, majd 3 évre rá megépítettünk 2 szabadtéri kosárlabda pályát gumibarítással, és most ennek az együttműködésének a 4. része egy szabadtéri kondicionáló parknak az átadása itt az iskola sportudvarán. Mekkora összegből készült el, és mit tud ez a szabadtéri kondipark? A kondicionáló park bekerülési összege 5,8 millió forint volt. Ezt mind az önerőrészt, mind a TAU támogatást a Nyíregyházi Kosárlabda Klub biztosította. 50 négyzetméter területen van, 5 centi vastag ütésálló gumiréteg barítással, 10 kondicionáló elem szolgálja itt a szabadtéren erősíteni vágyóknak az igényeit és lehetőségeit. Ha minden igaz, nem fejeződött be az iskola és a Nyíregyházi Kosárlabda Klub közötti együttműködés, hiszen nyárra is ígértél itt egy beruházást. Igen, amikor ennek a hátunk mögött lévő két kosárlabda pályának a
a pályázati fenntartási része 10 év, 3 év múlva lejár, akkor pályázni fogunk a két kosárlabda pálya gumiborításának a teljesen megújítására, illetve ez nem TAO program részeként, de itt a kondíciós park környezetét is mi fogjuk majd parkosítani. A Nyíregyházi ötvös, mintegy 1000 diákjával lehet azt mondani, a Nyíregyházi Egyetem eddig utánpótlás, ha más sportról van szó, nevelő intézménye, most egy szabadtéri kondiparkkal gazdagodott. Hogyan támaszkodnak erre az intézményre az egyetemen? Valóban ez egy közel 6 millió forintos beruházás TAO-s pénzből valósult meg. Látható, kézzelfogható, hogyha végignézünk itt az iskola udvarán, hogy az elmúlt években már jelentősen fejlesztés valósult meg az iskolában, és nagy részt ugye a Nyíregyházi Kosárlabda Klubban való együttműködés keretében. Miért is fontos ez nekünk? Úgy, ahogy szerkesztő úr is mondta, egy közel 1000 fős diák létszámot tudhatunk magunkénak a Nyíregyházi Egyetem berkein belül, és tudjuk azt, hogy nálunk kiemelt helyet foglal el a sportszakos képzéseknek a fejlesztése, és valóban utánpótlás is jelent a hallgatói létszám vonatkozásában, meg a város sportéletében is. Az a diák létszám, amelyik itt tanul az Ötvös József gyakorló általános iskolában. Ehhez viszont az infrastruktúrát is meg kell teremteni. Ennek vagyunk ma egy szép példáján, amikor átadtuk ezt a külső kondiparkot. Egy szabadtéri kondiparkkal gazdagodott az amúgy sem túl szegényes sport infrastruktúra. Ezzel körül diák jár az Ötvösbe. Adódik a kérdés, mennyire sportos az intézmény, mennyire használják ezeket a létesítményeket a diákok. Én azt gondolom, hogy az iskolánk életében nem csak a diák létszámhoz kapcsolódóan kell, hogy kiemeljem ezt, meghatározó szerepet tölt be a sporttevékenység, annak különböző formái. Ahogy említettem, köszöntőmben az éptestben éplélek elvét valóban nagyon fontosnak tartjuk, a preventív egészségmegőrzés szempontjából is nagyon fontosnak tartjuk a sporttevékenységet. Nyilván itt ugye a mindennapos testnevelés, testnevelés tanítás, tehát a hivatalos, az oktatási jellegű, és ehhez kapcsolódik a amatőr sporttevékenység, szabadidősport és a tehetséggondozó versenysport tevékenység, és ez meghatározó, tehát az iskolánk életében fontosnak gondoljuk. Ha sportágokat nézzük, melyek vannak jelen az intézményben? Tulajdonképpen elég széles a skálája a képviselt sportágoknak. Említettem ezt is a köszöntőmben, hogy az atlétikától a tornán át, a labdajátékokig annak ugye különböző formáit tekintve, de például a versenytánc programok és az aktív turizmus is az utóbbi időben nagyon előtérbe került programelemek, tehát gyakorlatilag majd a teljes repertoárját a sportágaknak megjelenítjük, és akkor ezt képviselik a diákjaink adott esetben. Az uruguayi Marco Roncadelli nyerte mindkét Nyíregyházán megrendezett 15 ezer dollár összdíjazású ITF tenisztornát. A Marsó Tenisz Centrumban több mint 20 ország versenyzői léptek pályára. Tavaly már is sikeresen lebonyolódott egy 15 ezer dolláros férfi verseny, utána már a Norbiekkel, a Marsó Teniszklubbal már akkor tudtuk, hogy ilyen valamilyen szinten ki szeretnénk ezt bővíteni, több variáció volt a fejünkben, de ugye végül is erre a megoldásra esett a végső döntés, hogy két férfi verseny legyen és egymás után, és szerintem minden szempontból igazolt minket ez a két verseny. Egyrészt azt gondolom, hogy rendezés szempontjából most, hogy így leérkeztünk a szövetség részéről, egy nagyon jó sportközeg fogadott minket, nagyon jó színvonalas mérkőzések vannak, és hát szerintem a legfontosabb az, hogy rengeteg magyar játékos tudott játszani, és hát ugye mi sem bizonyítja jobban ezt az ötletet, hogy két versenyt játszunk egymás után, és játék lehetőséget biztosítsunk minél több magyarnak, hogy egyéniben ugye 3-an is 8 között vannak, párosban pedig 4-en. Úgyhogy én azt gondolom, hogy minden szempontból beváltotta az előzetes tervezéseket ez a két verseny. Nagyon sokan érkeztek a világ minden tájáról. Kell-e propagálni külön egy-egy ilyen versenyt, vagy pedig a versenyzők, a menedzsmentek figyelik és jönnek? A tenisz annyira népszerű sportág, és annyira sokan kezdenek itt a 15 ezer dolláros versenyeken, ami ugye a belépő szintje a nagy ATP profi versenysorozatnak, hogy ugye egy héten azért általában hát 5-6 verseny van csak Európában. De hát látjátok, még itt is a 64-es selejtező tábla is majdnem, hogy teljesen tele volt. Úgyhogy azt gondolom, hogy a tenisz annyira népszerű, hogy tényleg ez egy utazó cirkusz, és itt minden héten országról országra vándorolnak a versenyzők, és ahogy látjátok, kontinens átívelve is. Úgyhogy azért erre számítottunk, hogy ennyi országból lesznek itt, és ilyen sokan.
Lesz egy olimpia, és az olimpián tenisztorna, és a tenisztorna magyar játékos, és sőt, ha minden igaz, egy Nyíregyházáról induló játékos, és Fucsovics Marci személyében milyen elvárások, vagy milyen várakozások vannak velük szemben. Ugye sajnos Marciról nem hallunk jó híreket már nagyon régóta, jó pár hete, sőt most már hónapok óta egy makacs késérüléssel szenved. Ráadásul szegénynek a legrosszabb kor jött ez, hiszen nagyon-nagyon jó formában volt ugye a második ATP győzelme után, és most, ahogy mondod, Wimbledon után a olimpia. Tehát nyilván egyik szemünk sír, a másik nevet. Egyrészt fantasztikus dolog, hogy két férfi játékosunk a top 50 környékén van folyamatosan, és ugye ketten is kiharcolták az olimpiai részvételt, együtt párosban is nagyon jó esélyük van, de nyilván Marcinak az állapota egy kis aggodalomra ad okot, hát reménykedünk, hogy a következő hetekben pozitívan változik esetleg az ő állapota. Nagyon jó lenne, hogyha egy top formában lévő Marozsán Fábián mellett egy top formában lévő Fucsovics Marci tudna egészségesen kint a magyar színeket képviselni az olimpián. Mekkora háttér kell egy ilyen verseny lebonyolítása? Az előbb láthatjuk egy játékos taxit, két sok országból rengetegen érkeztek. Így van, szerencsére már a staff az rutinosan kezeli ezeket a kérdéseket. A legkülönbözőbb dolgok megtörténhetnek itt. Itt elég szokványos a sérülés, voltunk már a kórházban, kellett CT-t csinálni, de szerencsére semmi komolyabb sérülés nem történt, de mivel, hogy már tavaly sikerült egy versenyt megrendezni, tudtuk, hogy mire számíthatunk. Itt ugye a világ több mint 20 országából érkeztek hozzánk versenyzők, és hát megpróbálunk megfelelni minden elvárásnak. Volt nyíregyházi résztvevő is, ő hogyan mutatkozott be? Az első hét számára egy kicsit sikeresebb volt, ott a selejtezőben döntőszetről kapott ki Závadszky Milán és a testvére Martin is. Mi ezt úgy értékeltük, hogy bár nem jött össze a meccs, kiválóan szerepelt, hiszen számára ez egy óriási tapasztalatot jelent, hogy egy ilyen mérkőzésen is meg tudta mutatni magát. Még a teniszszezon felén sem járunk, mi vár itt még a teniszezőkre a Malsó Teniszcentrumban a hátralévő időben? Természetesen a nyár még csak most kezdődött, a nemzetközi versenynek most vasárnap vége, utána kezdődik a tenisztanfolyam, és három turnusban tenisztáborra várjuk a kicsiket és nagyokat, június végén és július elején. Ennyi fért a mai sportszeletbe, köszönöm a figyelmüket, találkozunk egy hét múlva a viszontlátásra.